looking for you. Come across in her own way. What should we play to? And draw MCs with a cramp, chasing a fly and hitting your hand. I'm a man of a different style. A heart beats a police like a pepper. I want you to escape from this day. I want you to escape from this day. I want you to escape from this day. From this day, I'm catching the ring. I'm not a man whom you look for. Behind your closed door, I keep my patience in store. Cling to a soul, we are a tour. In your mind, everyone's holding up the rope. You are a misanthrope, you can't keep up my role. Misanthrope, you can't keep up my role. Misanthrope, you can't keep up my role. Keep up my role, but I'm holding the gas home. Oh, thank you, got it done. Does it feed you off the grind? Did you know it was the question? Can the whole damn thing's alive? For you, got my coat in her way. What should we pay you to? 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 Clean your mind, please take my killers off drive. But I don't want to evangelize. It's a hard road to wanna thank you. I'm not your B.O.W. Believe me, you're ill, keep still. Believe me, you're ill, keep still. Believe me, you're ill, keep still. Believe me, as for long this bit of fear. Did you think you got it done? Does it feed you off the grind? Did you know it, that's the question? Yeah, the whole town seems alive. How could it ever be? Yeah, no one's looking for you. Come on, come on, sing the way. What should we pay you to? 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 Köszönöm szépen! 2003-ban alakult a zenekar, Szombathelyen, mindannyian szombathelyek vagyunk. És hát azzal a céllal, mint ahogy mindenki más hangszert vesz a kezébe, így kíváncsiak voltunk, meg színpadon akartunk állni, ilyesmi. Természetesen ez már sokkal előbb megfogalmazódott mindannyiunkban, tehát már 90-es évek közepén, középiskolában mindenki elkezdett zenélni. Aztán különböző zenekarokban játszottunk, találkoztunk, és ismertük egymást, és akkor 2003 volt az az idő, amikor így összeállt ez a felállás. Előtte már zenéltünk együtt egy páran, egy rock zenekarunk volt, és aztán föl is jöttünk egyből Pestre ezután a dolog után, de hát egyébként rengeteg zenekar indult Szombathelyről, nem tudom, hogy miért? Egy ilyen álmoska város. Aztán volt egy ilyen nagyon jó kis hely a város szélén, ahol próbatermeket lehetett bérelni, és hát szerintem ott voltunk 10-15 zenekar biztos, és akkor így kurva jól adott a hangulat, tehát szinte szórakozni jártunk el oda, mert hogy annyira egyébként így a könnyűzenei élet, meg így a kulturális élet az úgy sehol nem volt, és akkor ott egy ilyen közös zenélgetésből alakult ki, több zenekar, mindegyikünk volt több zenekarban, és így összeálltunk, és elkezdtük. A Beat This Magyar gyakorlatilag 14 éve ismeri egymást, mert 14 éve kezdtünk el zenélni körülbelül.
This is my whole genetic gift. I would trust it to the best. My memory, I lose interest in the rest. For scenery, I'm fed up with rage, rather than rage. You know my car is outrage. Come out and chop food, dogs play. You're on my lay every other day. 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 This is my whole genetic gift. I would trust it to the best. My memory, I lose interest in the rest. For scenery, I'm fed up with rage, rather than rage. You know the gun is outrage. Come on and tell who's out to play. You're on my lay every other day. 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 Az első lemez, az a Genetic Gift, az 2004-ben jött ki, az ilyen bécsi hangulatú, bécsiesebb hangulatú, mint így a, mint a mai Beat This hangulat. Bécsi a hangulat, bécsies. Én Kruder és Dorfmeister, ilyesmi, tehát ezek a hatások akkor nagyon elkaptak minket, és ez az első lemezen azért elég erősen érezhető. Volt egy ilyen lelazulás a rock után, amit addig játszottunk. Így van, igen. Aztán a második albumnál már visszatért, egy kicsit jobban. A gitár. A gitárzene, elektronikusabbak lettek a hangszínek. Aztán most már igazából azt csináljuk, amihez kedvünk van. Tehát azt, egyedül az a fontos, hogy beat this-es legyen, tehát hogy valamennyire beleférjen ebbe a... Tehát mindegyiknek legyen egy azonos hangulat, amiről felismerhetőek vagyunk, de hogy ez most szólos vagy metálos, az hangulat függő, hogy éppen milyen számot írunk. Are you ready for some romance? Yeah.
A zenekar neve az a 80-as évekből ismert Bomb the Bass csapat egyik számáról, The Biddies című számáról vettük ezt át, gyakorlatilag ilyen tisztelgés a csapat felé, vagy a Bomb the Bass felé. Igazából tehát a hip-hop az, ami mondjuk megjelenik a zenénkben, az később jött be az életünkben, kivéve a Beastie Boys, vagy ami egy kicsit keményebb volt. Aztán az a 2000-es év és környék az így nagyon jó volt így a hip-hopba, tehát ami, akkor azt így nagyon szerettük. Aztán ebből merítettünk is elég sokat. Nem mondom, hogy hip-hop zenekarnak indultunk, de mivel volt egy ilyen szegmens, ezért aztán így a Bomb the Bass, mint első hip-hop zene, ami megjelent, ez így ő iklette a nevet. Az első lemezen énekel Zaida Rivas, egy puertorikói, New Yorkban élő puertorikói csaj, és nagyon sok szólos elemet hozott bele. Aztán ettől lettünk trip-hopként bekategorizálva igazából. És miután ő elment, akkor így keresgettük a utunkat, akkor születtek olyan számok, ahol magunkra voltunk utalva, nem volt énekesnő, stb. Jöttek egy kicsit a keményebb dolgok, aztán megtaláltuk Judit, és akkor vele vettük fel a Keep Steel-t, és ilyen felesbe. Tehát van a Judis lágyabb arca a lemeznek, meg van a keményebb. Aztán ez a harmadik, ez ennek a folytatása igazából számainkban. Tehát maga
maga ez a, ez a taposómalom, ami a, amit úgy gondoltunk, hogy ez, a, ez az élet, az ellen akartuk ezt az egészet csinálni, hogy mi most akkor igenis kezdjünk zenélni, csináljuk azt, amit szeretünk, aztán próbáljunk meg valahogy kikeveredni abból a rendszerből, ami, ami úgymond az ilyen átlag embernek az élete. Koncertezésből nem tudunk megélni, mivel kevés helyre megyünk játszani. Tehát tényleg oda megyünk, ahol úgy érezzük, hogy ott van a helyünk. Tehát mondjuk, ha meghívnak egy plázába, vagy olyan zenekarok közé, akiket nem annyira szeretünk, azt nem vállaljuk el. Tehát nem, esélyünk sincs, hogy abból megéljünk. Viszont van egy nagyon jó kiadónk, a Kameleo Records, és Balogh Gyula vezeti, és nagyon sokat segít, jó kapcsolatai vannak, fölkerülnek számaink válogatáslemezekre, és ebből van pénz, de a jogdíjakból. Hangulatát a, én határozom meg azzal, hogy komoly zenei bakelitekből vágok ki részleteket. Vagy teljes részletet, vagy pedig csak üresen hangokat és pakolom úgy egymás után, ahogy én szeretném hallani. Aztán erre rákerül egy dob, meg egy minimál basszus, és ezt kiviszem a próbaterembe, és akkor ott a zenekar ezt így összerakja. Rákerülnek az énekek, és aztán megyünk stúdióba, és akkor ott a... Igen, mind a három lemezen Cher Viktorral dolgoztunk, akivel nagyon jó barátok vagyunk, és el lehet vele beszélgetni arról, hogy mi mit szeretnénk, tehát mindenféle ilyen hangmérnöki szabályt félretéve, hogy most a minek hol kell szólnia, tehát így a hangulatra megyünk tulajdonképpen, hogyha valahol a lábdobnak, mit tudom én, hátul kell szólni, akkor az ott szól, ha elől, akkor elől. Tehát de ezzel a próbateremben is elég sokat pepecselünk, tehát a próbateremben rengeteg időt töltünk. Igazából... Van-e aktuálisan koncert, vagy nincs, de ezt erre figyelünk, igen.
De úgy valahogy mindig az első hatás az, ami a jó. Tehát én nem vagyok egy ilyen számítógép előtt ülő, pepecselő, tekergető, nem tudom én micsoda, hanem nem is szeretem. Tehát nem szeretem, mikor millió dolog közül kell választanom hangszint, hogy mi van, vagy dob soundot, vagy nem tudom, és akkor van ilyen is, meg olyan is, mindig lenne jobb, vagy mindig lenne más, hanem éppen akkor, ami abban a pillanatban így elcsíp, az marad általában. Egyszerűen így meg tudom fogalmazni, vagy látom,
a dolgokat, azt így leírom. Meg hát rengeteget merítettem a régi magyar alternatív zenéből, tehát így szerintem ez nagyon jó nyelv a magyar, és gyönyörű képeket lehet kapni dalszövegekben, tehát mondjuk a Lovasitól, vagy a Mejhártól, vagy a Pajortól, vagy a nem tudom micsoda. Aztán ez így inspirál arra, hogy írjak szöveget. Az négy állandó tagból áll, basszus, gitár, gitár, dobos, énekes poszton, és van négy állandó zenész, akik jönnek és koncerteken erősítik a hangzást. Az egyikük Dimanovszky Natali, aki énekel a Proof Positive a sorban a harmadik lemezen, Judy J, akkor a szintén szombathelyi lehetőségű Strong Deformity zenekarból a Mudzo az egyik gitárosunk. 7-8 ember áll a színpadon. Most dolgoztunk az új lemezem Albával. Alba hiszen ő egy albán csaj, aki itt él Magyarországon. Énekelni két számot az új lemezen. Tavaly év végén még kihoztunk egy Analyze This nevű projekttel, mi saját projektünk egy albumot. Ott is énekel, és most csinálom a szóló albumát, ami májusban fog megjelenni. Tehát így mindig keressük az érdekes arcokat, hangokat, és akkor velük dolgozunk. Rock my back and
romantic and romantic like you. When you're walking on the steamy venue of fake freedom with your unspeakable desire, all of it strung like a piano wire. The pressure of choice is of a giant when you're standing on Jimmy Sector. Yeah, the same smile on a statue is acting and romantic like you. When you're walking on the steamy venue of fame, freedom, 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 freedom. Megtaláltuk a hosszas keresés után azt az embert, akivel szeretünk együtt dolgozni, ha videóról van szó. Egyébként meg talán tudunk mi is nyújtani neki egy jó zenei alapot ahhoz, hogy megvalósíthassa magát. Nem is szólunk bele egyébként a klipekbe, nagyon kicsi költségvetéssel készülnek, és szeretném, hogyha azt csinálná, amit ő gondol, mert jó. Tehát szeretjük a munkáit. Ő egyébként Kostil Luka.
Nem csak azt hallják az emberek a Petőfi Rádión, ami a Beatles, hanem azt, amit ott kiválogatnak. És akkor hát voltunk több hétig listavezetők a Petőfi Rádión, meg a mit tudom én, hatodik legjátszottabb zenekar. Végre van egy országosan fogható rádió, ahol lehetne játszani mindent azoknak az embereknek, akiket ez érdekel. Mert hát nyilván ezért született ez az egész dolog. Ne csak a két langyi rádió legyen, vagy nem tudom. De nem mutatnak meg mégse mindent. Tehát azt nem értem, hogy miért. The drum beats over, simple.
szépen! Sziasztok!